professzor, dr. Prokop Mária művészettörténészt köszönthetem a stúdióba, örülök, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én is köszönöm szépen a meghívást. Mert nagyon régen nem találkoztunk, és azóta eltelt idő alatt, augusztus 20-án önt kitüntették, mégpedig a Magyar Érdemrend középkeresztjét vehette át. Szeretettel gratulálunk. Köszönöm most szépen. Is. Köszönöm szépen. De most nem csak a munkásságáról beszélgetünk, hiszen folyamatosan látjuk, hogy Mária néni még mindig dolgozik, és most szombaton is egy elég nagy esemény lesz a Balassa Bárint Társaság jóvoltából. Mire számíthatunk ekkor? Az hál' Istennek, mindig rengeteg a téma és rengeteg a feladat, rengeteg a tanítványom, akiket hál' Istennek tudok segíteni, és még én is tudok valamit tenni. Most különösen Balassa Bálintnak a születésnapjára. Készülünk kedden lesz az ünnepség az Esztergomból, érkezünk, mert Balassa Bálint Társaság 1926-ban Babits Mihály közreműködésével Esztergomban alakult, és azóta kis szünettel, mert a II. Világháború után ugye ezeket a társaságokat feloszlatták, de 80-tól abszolút aktívan működünk, és egyre aktívabban Esztergomban Balassa Bálint nevét viseli a múzeum, Balassa Bálint társaság, Balassa Bálint iskola van, fognak jönni ugye csak kedden, amire erre az ünnepségre, amit itt Budapesten tartunk, a Gellérszégy utca 30-32-ben mindenkit előre is szeretettel várok. Miért pont itt? Vagy Esztergomban már lesz előzőleg ünnepség? Esztergomban folyamatosan vannak, ugye mindig van Bálint napi ünnepség, van májusban, május 30-án van a Balassa Bálint hát halála, de hát az egyébként nem a temetés, meg a halált ünnepelje, hanem azt a hősiességet, azt a fiatal igen, embert. Egyébként a nézők láthatják is Balassa Bálint arcképét. Igen, Zólyom várába született, ugye Zólyom várába 1554. október őszi napon, 20-án, és így, hát mindig októberben valamelyik keddi napon, amikor a Magyar Emlékek a Világban Egyesület Messik Miklós vezetésével ad nekünk egy lehetőséget, egy termet, amit be tudunk Budapesten mutatkozni. Balassa Bálintnak a portréit is, ugye, esetleg majd Esztergom, külön egy Kókai Krisztina művészünk is van, aki a mai ember számára, a 20. 21. század embere számára is megfogalmazta ezt a 39 éves fiatalembert. Mert ugye azok a barokkori régi portrék, azok egy kicsit ugye a mai fiataltól távol álló. Tehát szerencsére mondom, annyi sok fiatal kezdeményezés van Esztergomban, amit aki eljön a műsorunkra, fogja látni Vereckei András fiatal tanár, aki a múzeumban is múzeumpedagógus, ő például interneten, mind rendszeresen, most idén a Balassa Bálintról is egy rajzversenyt állít, egy képregényt, versenyt állított össze nemzetközileg, hát országosan, és hát ennek is kitűnő, hogy milyen sok fiatal meg tudta fogalmazni képregénybe Balassa Bálintnak az jelen valóságát. És most az október 15-i keddi budapesti eseményen 15. is nagyon sok fiatal fog fellépni. Hát 15-én, és ez egy olyan, hát ez minden évben van, amely szerint Budapesten is bemutatkozunk, amire nagyon hívjuk a budapestieket, mert Balassa Bálint bármennyire régi, 465 évvel ezelőtt született. Ha belegondolunk, ez egy óriási idő, egy fél évszázad, és fél ezer év, úgyhogy ez az 500, közel 500 év mégis azt a magyar fiatalos temperamentumot, aki nem a tragédiát nézi, hanem ott kell akkor él, amikor született, akkor kell neki élni. Ha belegondoljuk magunkat, hogy 15 éves, amikor hát az apját elfogják, nem tud tovább tanulni, Nürnbergbe végezte a középiskolát, és akkor utána 6-22 éves korára teljesen árva. Az az 1550-es évek, 13 évvel ezelőtt, a születése előtt foglalta el Budát Csellel a török. Zárójelben szeretném mondani, ugyanilyen Csellel foglalják el a muszlimok most is Európát. Szerintem itt vannak.
Tehát valami olyan közel áll, és ez a fiatalember tudja, hogy nekünk ezt föl kell szabadítani, ezt az országot. Ezt a törököt ki kell űzni ebből az országból. És hát erre nincs semmi lehetőség, mert egyre jobban berendezkedik, egyre jobb több mecset épül, egyre. Tehát 150 évig itt van a török, na de közben ugye van az a Zólyomi vár, meg a Balassa család egy nagyon fontos főúri család, aki rokonságban van az erdélyi fejedelemmel, aki tulajdonképpen a királyi Magyarországnak, ahol ő él, annak ellenség, mert ugye hát nem szerette Erdély, szerette független lenni, ugye most is erről van szó, hogy de azért a királyi Magyarország az a mai fölvidék, a mai Szlovákia. Tehát ott él ő, tehát, és a családok között millióféle ellentét van, mert ugye hát mindenki menti azt a kis birtokát, most ők 69-ban, amikor az apját elfogják Pozsonyba, akkor elveszti a birtokait. Na de amikor jön 39 éves, és amikor lehetőséget lát a 15 éves háború során, hogy valami birtokot az ősi balasi birtokból visszaszerezzünk, akkor fogja a katonáit, egy ő hadvezér, és elindul Zólyomból Kékkővárát, az is most nagyon szépen helyre van állítva, és egészen Esztergomig jön fantasztikus lelkesedéssel. Közben ugye a verseit írja és mondja, hogy milyen szép élet a katona élet. Tehát nem, hogy milyen szörnyű, hogy mindig a halál árnyékában vagyunk, hanem a fiatalos lendület, ahogyan a pesti srácok elindultak 56-ban. Tehát valami olyan lendület, és annyira modern, és annyira kell, hogy a mai emberhez közel álljon, és példa legyen, hogy azt mondja, ugye ismeri mindenki, hogy ó, én édes hazám, te szép, te jó Magyarország, ugye így tovább. Kereszténységnek viselett pajzsát, hát most is erről van szó. Tehát úgy gondolom, hogy nagyon aktuális, hogy a mai fiatalok, ahogy az a képregény verseny is mutatta, hogy ráharaptak a fiatalok, az iskolások, kicsik és nagyok, 10-től 18 évesig, és olyan szép rajzokat, olyan annyira átérezték, hogy mit jelent egy ilyen fiatal ember, aki szereti a természetet, aki Istent szereti, és rábízza az életét, aki szerelmes, aki, tehát a mai emberek ezt kell, hogy lendületet adjon, és ne legyen lehetetlen. A magyar ember egyébként 1000 éve ez jelenti, hogy számára nincsen lehetetlen. Most ezért ezt mi ápoljuk nagyon, nem csak ugye én, hanem ugye a tanárok, és ezért van a erős név Vörös Viktória fiatal tanárnő Esztergomban, aki hozza az ő színjátszó körét, fantasztikus fiatalok, akik megjelenítik ott Balassi Bálint korát, és azt az ő egyéniségét, ami mondom, legyen példa a 21. században is minden fiatal ember számára. Ha visszagondolunk tanulmányainkra, akkor szerintem nekünk is az rémlik föl, hogy mekkora volt a hazaszeretete, az élet szeretete, szeretett mulatni, szerette a nőket, emel egy gyönyörű istenes felsei vannak. Gondolj bele, hogy először is egy átmondom, 15 éves, amikor az apját elveszi, 22 éves, az édesanyja is meghal, hát persze, hogy hát szeretsz családot, tehát ugye nem mindig sikerül a dolog, de hát egy fia is születik, ugye a János, az is korán meghal, tehát nem sok, de azért mindig nem veszi el az életkedvét, és Esztergomban azért is jön túl a David Ivén és Kékővár a főszabadulása után, hogy Esztergomot, ahol ő soha nem járt, de tudta az, hogy az ország első fővárosa. És hát az országban micsoda kincsek az a Bakóz Tamásról hallott. Egyébként ugye fontos azt is tudni, hogy családban mennyire élt ez az önfeláldozó hadaszeretet a nagyapja, Balassi Ferenc, Balassa vagy Balassi mindegy, ugye ő mind a kettőt használta. Ferenc meghalt a Mohácsi csatába, tehát ez nagyon komolyan is az a nagyszülő, mindenkihez közel van. Tehát nem volt se nagyszülő, se szülő, már ugye 22 éves korára teljesen árva, és ugye ez a szeretet vágy és ez az életöröm, amit lát a természetben, és hát mindenütt, mint minden fiatal ember, ez valóban látom azt, ahogyan évek óta vezetem ezt a Balassa társaságot, hogy a Bálint nap is nagyon-nagyon közel áll az emberekhez. És mi ugye nem mondjuk, hogy Valentine nap, meg stb., hanem Bálint nap, Balassi Bálint nap. Balassi Bálint nap. És az évben három ilyen nagyobb ünnepséget rendezünk, ami jelenti a Bálint napot februárban, jelenti a májusi, amikor föláldozza az életét. Ugye ő majdnem bekerül abba a bárba, de egy golyó eltalálja mind a két lábát. És akkor is sebészek, hát ugye nem úgy tudták kivenni azt a golyót, hogy ne kapja a vérmérgezést. Hát
Úgyhogy de közben a Rémai János ott van mellette, és tudjuk az utolsó perceit is. Tehát május, az a szép május, az a pünkös hava. Tehát úgy a versei kell, hogy a verseiből minden ember számára megéljen az ő csodálatos egyénisége. És még ha azt is mondhatnám, hogy a Balassi intézeteknek hívjuk most már a magyar, külföldi magyar intézeteket, akkor nagyon jól érezzük azt, hogy előbb-utóbb olyan ismert lesz a nagyvilágban is Balassi Bálint neve, amilyen volt az ő korában, mindenki ismerte őt, minden nyelvet beszélt, anyanyelvi szinten, ahogy a Goethe intézetnek hívják a német nyelvi évi kultúrintézeteket, a németeknek az kultúrintézeteit. Hát én hiszem azt, hogy valóban Balassi Bálint át fogja hatni, és megismeri az egész világ a 21. században is. Igen, és nem hiába 465. évfordulóját ünnepeljük a születésének a napján. Tehát azért bizony, tudjuk, hogy kitart az ő lendületekkor is. Ez a régi ugye lesz az ünnepe, úgy, mint a József Attila. Olyan gazdag az irodalmunk, hogy valóban fontos, hogy ez az első magyar nyelvet, a magyar nyelvnek azt a hihetetlen árnyalati gazdagságát, szóbőségét, ami nincs egyetlen nyelve se, hogy azt megismeri a nagyvilág. Nagyon sok fordítás van, ugye van a Balassi kard, ünnepség, amit alapítványt Molnár Pál alapított, ugye a Kossuth Rádiónak a kiváló főszerkesztője, aki most a Présház honlapon naponta hozza a legfrissebb jó híreket. Mindig a pozitív, lelkesítő híreket hozza, úgyhogy én azért nagyon szeretem olvasni ezt a Présház honlapot, hogy ott megtudja az ember, hogy mi minden jót is észre lehet venni ebbe a napjainkban. És Mária néni nagyon sok fiatallal dolgozik együtt. Hogy látja, hogy így 465 év táblatából, hogy lehet egy mai ifjú, hogyan tudja azonosítani magát az akkori kor költőjével, írójával, forró fejű, belevaló fiataljával? Igen, én azt mondom, hogy ez a tanáraitól függ, azért az iskolában hogyan jelenítik meg a mai fiatal előtt, akár az általános iskolában, akár a gimnáziumban, a középiskolában, hogy valóban legyen ideál itten az egész ifjúságnak a neve, és az iskolán múlik. Hogyha az iskolában kap olyan példaképeket, és olyan azt a verset, nem csak, hogy most meg kell tanulni, meg ilyesmi, hanem élmény lesz, és akkor, hogy akkor ráébred a magyar nyelvre, akkor nem fog annyi idegen szót használni, és itt tovább mondhatom. Tehát mindenképpen én hiszem azt, hogy itt a választások után is egy új nagy lendületet kap ez az ország. A fiatal, gondolom sok helyen nagyon fiatal polgármesterek lesznek, és nagy hazafiak lesznek, akik segítik ezt az egész országnak, és az egész Kárpát-medencének, ugye az egységes kultúráját. Köszönöm szépen, Mária néni, hogy itt volt, és sok szép megnyitót kívánok még Önöknek. Igen, én nagyon hiszem azt, hogy ezen az ünnepségen minél többen el fognak tudni jönni. Köszönöm.